Sziasztok! Ebben a videóban sült paradicsomot készítünk airfryerbe. Láthatjátok ebben a videóban azt is, hogy hogyan készítek ebből egy paradicsomos pestót, de természetesen nem ez az egyetlen felhasználási módja. Akár meleg szendvicsek, akár pirítósokra feltétként tovább is felhasználható. Én most egy FoodMap kompatibilis változatot készítek a videóba. Ám azok számára, akiknek nem szükségesek ilyen megszorítások, jelezni fogom, mondani fogom, hogy mi az eredeti alapanyag, amit épp kicseréltem, és persze azt is, hogy mire cseréltem ki. Így remélhetőleg mind a diétázók, mind pedig a normál étrendet követők megtalálják a számításukat itt. Mutatom a hozzávalókat. A paradicsomot ebben az airfryerekhez kapható fémtálcába fogom kisütni. Természetesen kell egy csokor friss bazsalikom, paradicsom, nekem most egy ilyen fürt lesz, valamilyen mag, tökmag, fenyőmag, pirítva, nekem most dió lesz, az volt itthon. Kell olívaolaj és fokhagyma, ha FoodMap diétán vagytok, akkor pedig fokhagymás olaj. Kell egy késes aprítógép vagy mozsár, amiben elkészítetek magát a pestót, és természetesen a sajt, ideális a parmezán sajt, természetesen én most ezt a vegán tömböt fogom használni a FoodMap diéta mégett. Az alaposan megmosott paradicsomot feldarabolom és a sütőlemezre helyezem. Meghintem egy kis sóval, ízlés szerint. Előmelegítem közben az airfryert, 165 fokra tökéletesen elég lesz. És a fokhagymás olajjal vagy olajjal meghintem a paradicsomot, meglocsolom a paradicsomot, természetesen a legjobb ehhez egy extra szűz olívaolaj. Óvatosan így sütőlemezestől megy be az előmelegített kosárba, és indítom is el az airfryert az előre meglévő programon, a zöldségprogramon, ha ez nektek nincs, vagy akinek nincs, akkor ugye mondom, hogy ez 150 fokot jelent 10 perc alatt. Látjátok, ilyen 10 perc után a paradicsom, én megszavaztam neki további 5 percet, ugyanígy 150 fokon. Na és itt látjátok, hogy ez már tökéletes lesz. Jöhet is ki a kosárból. Egy kicsit hagyom hűlni, természetesen nem forrón tesszük majd be a késes aprítóba. Látjátok, milyen szépen, milyen gusztán átsült. Csak a fantázia szab határt, hogy mi mindenre tudjuk felhasználni. De akkor mi most készítsük is el azt a bizonyos pestót. A megmosott, lecsöpögtetett bazsalikomot teszem be a késes aprítóba alulra, ahogy látjátok. Erre jön az extra szűz olívaolaj, és aki nem fokhagymás olajat használt, az természetesen most dobjon bele egy gereszt fokhagymát is. Jön hozzá a pirított magunk, vagy ahogy mondtam, tökmag, fenyőmag, dió tökéletesen megfelel, és a picit lehűlt paradicsomunk is. Hát én nem hagyok veszve, nem hagyok veszni semmit, úgyhogy a lemezből a maradék olajt ezzel a kis paradicsom sűrűjével szintén beleöntöm, szintén ráöntöm az eddigiekre. Jöhet a sajt, parmezán, vagy ez a vegán tömb ízlés szerint. Egy picit előre szeltem, így megy a késes aprítóba, és akkor már csak az van hátra, hogy megaprítsuk, leaprítsuk. Krémes állagot kell kapnunk, ha ez nincs meg, akkor még egy pici olajjal lehet korrigálni természetesen. Mutatom is. Illatot azt nem érzitek, de hát az mindent visz, az mindent üt egyébként. Na és ilyen az állaga, krémes, könnyen
kenhető, gyakorlatilag könnyen eloszlatható a tésztán is. Spagetti tésztával, penne tésztával tálalhatjátok ízlés szerint. Marad még egy másik adagra is, és íme, illata, íze, tökéletes. Remélem, hogy kedvet kaptok elkészíteni, és ha így van, akkor természetesen jó étvágyat kívánok hozzá. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!